Na, sziasztok, akkor folytassuk tovább a Strandinget, ahol múltkor abba hagytuk. Nem tudom, hol hagytuk abba. Azt tudom, hogy valami messzi ide kell mennünk, ha jól emlékszek. Na, mindjárt kiderül. Ha betöltünk. Na, akkor nézzük is, hogy hol jártunk pontosan. Bridges ID. Verifying ID. Clear. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Jó. Na, azt mondja, hogy is volt az? Nem, ez kellett neki. Nem, ez. Igen, oda kell mennünk ide. Ami tőlünk jelenleg 1100 méterre van. Arra. Fogalmazunk bele. Have a pleasant journey. Sam, you see that sign someone left over there? Nem You can leave látom. some of your own if you'd like. Messages, warnings, words of encouragement, whatever comes to mind. Majd most ez Beginning négy. scan. Scanning Bridges ID. Ez Verifying építő, ID. jó van. Clear. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Nem tudom, hogy látszik-e már a izé. Ja, még nem. Mindegy. Mennyire lesz itt hegyes? Annyira nem biztos, viszont folyó az lesz. Hú, ott lesz a nagy folyó is. De talán szerencsénk lesz. Valószínűleg. Már is vagyunk arra. Sam, even the best porters have been known to lose their cargo. But you're better than the best. You've got what it takes to finish what they started. If you come across any abandoned shipments, consider taking them to their intended És destination. vannak itt ilyen elhagyatott It's cuccok. easier than you might think. See, all our packages are tagged with Bridges IDs for easy tracking. Nem tudom, mennyi cucc van jelenleg And nálunk. your Ultra deck is equipped with a Fair scanner make which those might detect said IDs. Which is a roundabout way of saying that that thing on your shoulder can help you locate mislaid shipments. Hopp, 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 hopp. Nem tudom, rászokni a mélyebb itt. Remember, Sam, Mennyit tudott pofázni? every parcel is a promise made to a person in need, Nézzük, hol and nem they're olyan counting mélyebb itt. on you to deliver. Mindig mély. Nem rakott ide, ott van fönn nézve. Én tényleg múltkor ott mentem. De már nálam is van, nem? Bazd meg! Nem tudom, hogy ez itt elég össze. Hanem már lehet, hogy valahol itt van egy keskenyebb rész. Talán. Hát, nem. Nem kimondottam. Menj már. Talán erre. Védeni túlmentél. Nem, ez szikla van. De talán a sziklára fölállunk. De belemegy, de innen a szikláról odáig már jónak kell lennie. Ja. Oké. Tehát már úgyis. Állj meg! Ezek annyira akkor majd nem fogok főződni. Még ezt főveszem. Azért 100 kilót vihetünk maximum a 3 maximum 1 beterhelünk. 30 grammot, 30 kilót. Viszont látásra.
Többet nem akarok, mert azért lesz hol még áthaladni. Ez mennyire még kérdés. Néha nézem, ott van itt egy hiálium. Fölvettük. Nincs nálunk hely. Nem tudom felfedni, miért nem tudom felfedni? Én már az eszköz kell. Távladobozok is. Azt hiszem azok. Én fogom azok. Jó, hogy kiírod. Most talál el. Hú. Jó lesz ezt a térképen, nem tűnt ilyen magasnak. Na mindegy. Run. Futok, én csak nem bírja ennél berre. Na, hát ő. Meg mindig fél oda 4 kiló. Hát még itt csak el tudtam volna vinni mindent. Az valahogy jönnek valami. Hát mondjuk egy könnyebb is össze erre fölmenni. Hogy fölkapta? Ja, itt valahol itt talán följebb tudunk menni. Igen. Sam, if you come up against a sheer cliff or a steep slope, don't forget about the ladder we issued you. Be sure to try it out. I'd be interested to see what use as a seasoned pro like you might Hát find. én láthatom, hogy létezik baj. Nem, még így is van nálam 3. Akkor felhasználjuk, hogy nem fogok ennyit mászkálni. Legalább valaki megközlenik, hogy raktam ide a létrát. Ma mások nem jutott az eszébe. Oké, és most innen... kell még egy része. Nem. Talán jó lesz. Egyből kevesebb kiló van nálunk, vagy ennyi helyet elfoglalni. Ezt nem így kellett volna szerintem. Hát ez... most hogyan? Most... Ó, jó, nem hagytam el semmit. Geci már kalatos, ez a hírfa. Még mindig! A kávat leraktam azt az egy létret, most szükség lenne rá. Azt kell mindig elfelejtem melyikkel. Kéne 2 liter, csak egy van. Na jó, majd azt valamit intézünk ott. De megint úgy akarsz, hogy mindent... Menjünk följebb. Ajjá. Jó, itt már tudunk mászni, nem kell létre balsz meg. Tedd már el! De ho... Mindig. Hoppá, hello! Na milyen bugod? Hogy ugrik ezt? Na itt aztán meg vagyunk rázva, te. Azok, a térképen az ilyen épp, hogy csak egy pici hegységnek jelzi. Mi ez a nagy hegyekkel? Na, menj már. Itt van valami... Jelölő, mi ez? Ja, lejjebb kijöttünk a hálózatból. Régen nem tudom, az a plastik. Na jó! És ez really? Elvettek a faszomba. Hogy megyek le? Kötél nincs.
Mászó végpont. Van mászó végpontom. Jó, hát akkor... Nem 30 méter tudunk menni. Hát azt mondom, több mint 30 méter, na mindegy. Vagy nem? Ó, ezt ide találták ki ezt a kötelet. Ennél már jött. Nincsenek el olyan... Áj, már meghallottam, nem te hülye. Arra vannak csak olyan gecik, ott van a zsinó. Szabály egyet. Igen, mégis ezt hiszed, bazd meg. Run. És van valami csomag a vízbe? Nem, az a parton. Run. Nem fogok rálni, mert is megfogjuk. Tartaléküzem, mondjad. Áj, megvett grafikát. Na jó, na jó. Na jó. Nem. Oké. Azért ennyire izé nem vagyok. De bazdmeg nem is mély. Az előbb a kisebb folyó mélyebb volt. Adjuk már. Egy keltünk volna 80 kilóba. Azt megéreztük volna. Arra megyünk, mert azt is van. Megnézzük mennyire mélyebb a szar. Hát itt már azért van mélység. Jó, akkor felhasználjuk az utolsó létrát. Nem vagyok elvetem. Nem jó. Mégis csak itt kellett szenvedni. Az idő viszont jó lesz. Bazd meg, hát alig van nálunk. A létrák többet szólodnak, mint amit viszont csomagot. Mennyi létre volt talán? 4 vagy 5? Most már nincs. Nem baj, legalább lehet köszönni. Annak örülök, hogy eső nem esett. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Cargo verified. Thank you. Megettünk. Nem tudom, mennyire sérültek meg a csomagok, mert az dobott egy hátast ez a hülye. Nem írja ki, mennyire van megsérülve. Amíg nem hagytam el semmit. Nem, jó. Delivering cargo. Thank you. We've all been feeling the loss of Central Knot City. No one seemed to know what it meant for the organization, or the UCA, or us. And the oxytocin will take the edge off, and that'll be a big help. Won't be long before we're back on track. May for luck. Sorry, a kicsit meg behorpadt. This is great. Na, Thank akkor you jó. again.
Yeah, everything looks to be in good order. Oké, akkor egyszer egy hátast lehet dobni minden csomaggal, az nem baj. 1%. Akkor a tisztára esett, bazd meg. Még bombával is esetleg akkor se robbanna fel ilyen sérülés. Dead. Caught in the void out. No way. That one blast got them all? And what, they just sent you out on your own? I mean, if it was just a delivery, that'd be one thing. Porters come through from time to time, but the second team was meant to bring the Cupid. They were going to connect us up. 3 years we've been waiting for him. 3 years. And they sent us one guy. Shit. Tell me you brought more than the Oxy, at least. I've got the Cupid. You... Really? So it's true. They finally got it working? Well, then you just might be the answer to my prayers. So what are you waiting for? You put us on the goddamn grid. Just like getting. Kicsit neki jó picit. Aztán most már ti streamelhettek. UC korszaka. Na, már csak a 99%-a hiányzik Amerikának. Connection to capital, not city, confirmed. It's really happening. Just like Amelie promised. We can finally do what we came here to do. Hey, you're headed west, right? Gonna be a lot of people happy to see you. I guess you'll keep on till you hit the coast, huh? Igen. Which means you'll get to see Amelie in person. Oh, that's something. That is really something. Me, I've never met her. Only seen her holo messages back when I was with the first expedition. Well, anyway, you best be careful on the road. There's some bad people out there. More than good, some say. But I don't need to tell you that. Thank you, Sam. By bringing that way station into the Cairo network, you've put it in direct contact with those of us back here in Capital Knot City. Right. What's next? West of the way station are a couple of structures our previous expedition put in place. And beyond them is your next destination, Port Knot City. It's on the shore of a crater lake that formed after the first void out. Your objective is to link up Port and Capital Knot. But to do that, you'll need to utilize our facilities as additional waypoints. They'll be essential for establishing a stable connection. Given the distance we need to cover, we're looking at using a distribution center and a power station, as to which you should head for first. Start with the distro center. We've got some cargo that needs delivering anyway. Check the nearby delivery terminal to pick it up. Good work. New order available. Oh. Your hard work's paying off, Sam. Thanks to the increase in network capacity, HQ is now in a position to provide you with additional materials and support. Should prove useful. Oké, jó. Mit tudunk gyártani? Na, a léthát az vinni kéne. Csak először én felveszem inkább a küldiket, mert nem tudom milyen nehéz lesz. Kell építeni postaládat. Jó. Meg ritka fémet kell vinni. To build a post box, you'll need to use a PCC. It goes without saying, but if you're not already carrying a PCC, you'll want to fabricate one. Sam, you can use that PCC to build a post box. Hakaka.
mit hiszek? Hátunkon vissza. Lesz egy mászó végpontom. Na mindegy. 40 kiló van, valamit meg akkor csinálunk. Ha tudod! Ó, az emeletes bassz meg! Ja, nulla. Hát akkor tudok csinálni. Öt kilogramm, 10 kilogramm. Jó, egy kettőt viszünk. Azok pedig átférnek ott fenn. Olyan instabil leszek, bazdmeg, mint a vagon eltudsz. Ah, Sam. You'll need a PCC to build a postbox. Fortunately, you can fabricate one Már at any nálam van, te terminal. böszmefa. Nézzük, hogy hova kell mennünk. Először is hol kell rakni a postaládát. Azt a kurva, hol megyek én? Ja, várjál, nem onnan jöttem. Töröljük a jelölőket. Azt mondták nekem, hogy ezt ide kell jönnöm. Ide kell hoznom a ritka filmet, és hova kell raknom postaládát. Írd már ki, mi van ott. Ja, ide kell raknom valahova. Akkor mindjárt ide baszunk egy ide. Weapons restrictions lifted. Hol a HKK? Nem itt van. Nem. Nem. Hol a hőkökő? Nincs nálam. Nem tudom, HKK-t bazd meg. Ó, de hülye vagyok. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. All clear. Welcome, Sam. Ebből csak egy kell szerencsére. Öt kilót azt is elhasználjuk. Sam, assuming you've got your PCC in order, head to the site I designated and build that postbox, would you? You should have no trouble finding it if you check your map and compass from time to time. Ott a HKK. Egyből kísérlőző nekik a postaládát. Wow. Kéne egy házat építeni, ez sokkal gyorsabb lenne. De áramra nyomtatom. Csak egy picit gyorsabb. Construction complete. Tudom, hogy csak mit tudod csinálni. Good work, Sam. Ja, van nálam I see you izé. brought in some lost cargo. Igen, Feel free to submit it here for processing. király. If you come across any more while out on a run and don't think you can carry it to its destination, you can always put it in storage. It'll be safe and secure until another porter comes along to finish the job. Even if it has to pass through a dozen more hands before it arrives, you can rest easy knowing you did your part. Ennyire lelkes nem vagyok. Rábízzuk. Na, van picit könnyebb lesz, hogy igaz, 5 kilóval, de könnyebb lesz. Ha basszunk egy jelölőt, hova megyünk. Minden jöttünk. Nem jó helyre.
Nem jó helyen rakta a postaládát. Most ez mik ezek a bugok ott jobb oldalt? Na jó, most... Mi van? Hát nézzük, az oldalt összebugolt nekem minden. Most kapjuk egy faszt. Ide kell posálozhatni. És eddig miért nem jelölted ki, bazd meg? Föl tudom azt venni. Már nem mi? Építménybeni. De... Na mindegy, fogadjuk még egy házat. Beginning scan. Postaládat építeni, bazdmeg, az futár vagyok, vágod? Clear. All weapons will remain locked till the Ha minden vagyok, bazdmeg, internetbekötő, futár, meg izé, bazdmeg, postaláda építő. Vagyok a géres, az megmondom ott, és figyeljetek, elvállalom, viszont csomagot, néha kötök be internetet, meg ha úgy van, akkor építek postaládát is. Figyelj, megmondom, hogy a 3-szoros fizetést kérek. Az ötkös. De most amúgy tök a másik irányba vagyunk szerintem minden, mert amúgy alapban nekik kell menni. Hát kurvára bazd, mert a tetves postárat oda kell rakni a világ végébe a folyó mellé. Why? Kirak postaládát a semmi kellős közepére. Jaj, de jó, még esik az eső is. Damages cargo containers. Don't stay out in the rain any longer than you have to. És még használják el egy létrát is. Az anyádat! Nem lehet, hogy most én ezt kihagyom. Nincs is jó ott létrám. Rozsdálódik ott nekem, vagy mit ragyogott nekem a múlt? Na mindegy. Igen, meg... Nem tudom, most itt nekem át kéne mennem ezen a folyón, de nincs olyan hosszú létrám. Tehát most... Kurva portálat építeni, ezt azt mondtam. Hát a faszom kívül. Jó, fel le. What the fuck? Jól fizik. Aztán már így átfogunk. És esetben a partuló, de csak már nem esik az eső. Ez olyan, mint itt nálunk faludna az eső, hogy egyik utcába esik, már másikba meg nem, erre beszélünk. Sam,
designated site. Good. Ez a postaállat, bazd meg! Jó cső! Good work, Sam. That's a fine compost box. Akkor jöhet, aztán töltögetheted levéllel. Share locker. You can share cargo and equipment. Először ugye le kell mennem az elosztóközpontba. Ami 1,5 kilométerre van. Maradok a folyónak. Mi? Persze, hogy folyó mentén kell menni. Jó, maradunk baloldalt, mert amúgy. And I'm sure someone will eventually come along who could use it. If you've got enough supplies, why not leave some behind? Do right by others, they'll do right by you. Itt elvileg az nem esett az eső. Most van, hogy masszát. Köszönöm, nem Magyarországon vagy? Na, hogy az meg már, hogy ekkora szartam. Ott van valami torony. Nem tudom mi az. Mi az a szakadék itt volt? Éppen nincs eső. Aj. Az itt nem valami kurva mély szar. Innen nézve olyan, mint a Grand Canyonnál lenni bad. Kontrollál mennyire merül? Maxon van. Meg se néztem. Nem tetszik nekem ez a vele. Az mi a kettő? Heads up, Sam. Your cargo's been pinged. Move. Now, before someone has eyes on you. Hát ott van Get to your valaki. destination ASAP if you don't want to get caught. Ember. Ma jönnek értem. Így fegyverem. Hát most mi? Ott van 2 yeti, és arra kéne mennem. Ó, more. Na jó, megyünk boxolni. Oda, ezeknek izéjük van. Akkor nem. Ó, ne. Nem tudom mi a rossz, hogy ezeket kezdem leboxolnom, vagy hogy jönnek azok a genyók. News gave you trouble, huh? Good thing it was raining. Even they know better than to mess with BTs. Szaribe fogom. Erre kell mennem. Jó, a sárga még nem viszel. A balsz meg. Én meg rakosgattam a létre. Milyen messze van még? Hello! Na jó, ne tudtál már ne. Még 850 méter, akkor kb. A fele van meg. Eddig az árnak. Majdnem a fele. Feleslegesen átjöttem a bal oldalra, megint mehetek vissza a jobb oldalra, de én nem ide raktam valahova egy létre. És akkor jöttem. Vagy nem raktam létre. Nem itt jöttem le az előtt? Nekem az autó ismerős ez a terep.
Én vagyok hülye? Ha hülye vagyok, mert mehettem volna, na minden. Kuka, meg létra. Hagyom a virtuális lábunkat. Miért tudok máshogy mászni? Nem látom, mi van arrébb. Talán fővegyet. Megy mint az MTZ-ban, meg azt figyeld el. Imádom, hogy csak ilyen egyenes vonalba lehet jelölni. Bejelöli nekem az olyan helyeket, hogy ószareszteget fölmenni. Baj van. Azt hiszem, hogy ebben bekapcsolva hagytam a vasalót. Itt majd lesz a run. Ezzel látom majd őket. Ha olyan közel vannak, akkor úgy pittyek a végig. Run. Még nem. Még nincs run. Arra vannak ott a visszalat szerintem. Volna neki mentem egynek. Nem kellett run. Még nem. Na marad lesz a run. Nem ide. Nem. Kettő is gazdag. No. Engem vagy elsodor a víz, vagy nem, de az biztos. Hol vagytok? Hol vagy? Az meg az ott van? Szerintem megláttak. Jó, rán, menjél! Ne a vízbe! Miért a vízbe? A kurva! Puss át a buzi! Puss már! Jó, légy, hát a szarom, vigyétek, egyétek, nem érdekel! Puss már, te hülye! Öcsém!
Lemerült. Lemerül a gyerek. Something wrong, Sam? I don't know. Kid doesn't look so hot. Nothing to worry about. Its functions are temporarily suspended, but they can be restored. I can perform the necessary maintenance at a distribution center. Hurry though. Mondom én, karbantartas ki gyereken, bak. Autotoxin, mi? Azt a kurva. Az van motor. Aj. Végre. Vad, amit itt hullánék olyan onnan. When the strain on your BB exceeds sustainable levels, it triggers the production of harmful compounds, and the body, in essence, begins to attack itself. It's called autotoxemia. If your BB's not performing to spec, drop by your private room and see if the incubator helps. Ja, hát akkor majd itt van lesz a kis pihenő. Engedi használni, rohadjál le. Seems like that bike's auto-charging unit's busted. If you want to take it for a spin, you'll need to use a generator to give it some juice. Jó, hagyja hozzá a generátort. Remain locked until departure. Cargo verified. Decontaminating suit. Rest is advised. Na megint azt csak a terminálon lett így múltkorban, mert ki akarok. Na, megvan a kézbesítés, nem tudom mi sérít meg mennyire. Egy létrám bánta. Station folks told me all about you. Sam Bridges, with the second expedition, right? The guy expanding the chiral network on his lonesome, when he's not out making deliveries. So what'd you bring us? Let's see it. Porré hagymát. Talk about above and beyond. Thanks. Must have had to pass through BT territory to get here too, didn't you? Hey, you weren't joking when they said you were a Itt csak legend. egy létrát hagytam el. Kurva anyám. Igen, már mindjárt hányas szintőt leszünk. Ebből 20-as fogok. Okay, it's time. Do you mind connecting us to the network? Rá hát. Kérdez csak el. Ötezer. Sam, as always, thanks for bringing more folk. Le, egy ide. Van úgy terület. Majd levél arra, jó? Bazd meg. Vannak ott veszélyes jelölők. Looks like we're on the chiral network. And with those materials you brought for our chiral printer, we can produce supplies for you here as needed. Think of it as our way of returning the favor. Now head west and keep on doing what you do. Ha adtok ingyen egy létrát, akkor megbocsátok. Good. The distro center's on the network. Sam, do me a favor. Take your BB to a private room and connect it to the incubator. Good work. Jó. Megyünk magánszobába. Your work is greatly Dead man, you there? Little help? Okay, Sam. Remove the pod and connect it to that incubator.
10. Good. A temporary excessive stress. Easily addressed if we return it to its mother's womb. Mother? Located in the capital Knot City ICU. Brain dead, of course. You mean still mother? Correct. A still mother's womb facilitates a connection between the world of the dead and the BB. And you, in turn, connect yourself to a BB, granting you the ability to sense BTs. These pods were designed to simulate the conditions inside a still mother's womb. BBs need to believe they're in one at all times to function properly. However, we can only maintain this deception for so long, which is why we must periodically update the environmental data by synchronizing it with a still mother via the chiral network. There. The update is in progress. Right now the pod is synchronizing with the still mother in capital Knot City and reconfiguring its settings based on the latest data. Returning your BB to the womb in this manner will temporarily reduce its stress levels. That being where it technically belongs, of course. Kid looks happy. I'll try adjusting the oxytocin dosage. Autotoxemia should set in much slower from now on. You should remember that BBs are just equipment. Try not to get attached. Each one has been physically removed from its still mother's womb. A process that renders them unpredictable and prone to failure. No BB on record has remained in service for over a year. It may need to be retired before this expedition is over. You saying there's no way to keep my BB alive? You must understand, there is still a great deal we don't know about BBs. As we expand the chiral network and recover more past data, perhaps we'll find our answers. Oh, right. You asked me to look into why the BTs might be reacting to your blood. I spoke with Hartman. We should have your results soon. Anyway, get some rest. You and your BB are both exhausted. Hogy egy pengét, azt megyek izétől. PV-t, bazd meg. Good night, Sam. Oda kell magad belincselni az ágyhoz, azt úgy kell lefeküdni aludni. Kurva. London Bridge is falling down. Megint emlékezzünk, álmodunk. Falling down. London Bridge is falling down. My fair lady. Sam? Az piroska. Can you see me? How are things over there? Still not under guard. Still not chained up. Still can't leave. But if you can keep making connections, if you can get to me, we can go back east. Back home. Thank you. I mean that. It's bad. There are fewer and fewer people in the cities these days. No one's having children anymore. But humans aren't made for living alone. They're supposed to come together, to help one another. And if we as a people can't do that, if we can't reconnect, then, well, it's like Bridget said.
extinction. Come on. Rebuilding America isn't gonna get rid of the BTs. Az jogos. As long as they're still around, there's no escaping it. But at least we'll have hope. Hallott mindig lesz. I'll be waiting, Sam. Waiting for you. Come and find me. 3 év anyám, neked is annyi volt. Nehogy már nekem kevesebb legyen. Hello, Sam. This is Hartman. Since you're awake, it might behoove Nem you to látok meg freshen onnan. up. To that end, why not take a shower? It's good for the body and soul, and also my research as it happens. Még a fürdővizemet is ellenőrzik, beszarsz. Sam, this is Hartman. Deadman relayed your request to me, and I oversee BT research. I'll be taking a sample of your shower water in order to study the effects your bodily fluids might have on a BT. Ebben a faszod. Study other people with dooms? Everyone enriches, myself and Mama. Results thus far are inconclusive. But you possess other singular qualities, being a repatriate as well. I must confess to a measure of optimism. Processing fluids. Waste products. Drilling. Dispensing. There. Take the sample with you. Should the opportunity arise, try using it on a BT. Yeah. I'm curious to see how they react. Who knows? It may even prove beneficial to you. There was an old research paper detailing the effects of bodily fluids from individuals like us on BTs. It is only by recovering these materials that we can unearth the knowledge of the past. Not just the Death Stranding, but also the mystery of your body's unique properties and even Abdoom's affliction. There may well be hope for humanity. Sam, I have no interest in rebuilding America. I want to recover the past. Oh, it's almost time. After you make your connections and nothing happens, then what? Hát az nem mi történt. I said, then what? Na mindig. Biztos ő is lemerik. Sam, sorry to bother you while you're taking a break, but I figured you'd want to hear this. Hell, maybe it'll help you rest easier. We received a number of messages addressed to you. I've not taken a look myself, but I gather they're mostly from your clients. You should see if they contain any useful information. Mail can be accessed via your cufflinks, as well as the terminal in your private room. There's something else I'd like to share with you. With the Cairo network, we now have the power to reclaim our past. Data once thought lost forever from every corner of America can be pieced back together from fragmented records. Our archives are still a work in progress, of course. But as we expand the network and integrate more way stations and cities, we'll be able to recover more and more information, such as the previous expeditions' logs and reports. Everything they sent back was lost when Central Knot City was destroyed. Now, we've managed to restore some already, in fact. You can access them from a private room terminal or your cufflinks by selecting Archives. Okay. Might make for interesting reading. Jó. A nyomóművet is általában is mintát vesznek. Nem tudjuk ugrani. Nem vettek belőle mintát? Nem. És ebből?
Nem. Na mindegy. Berobunk egy monstert, azt indulunk a faszba. Gyorsabban. Bibi föltöltve, szoftverfrissítés megvolt. Everything in your power to save Bibi. We are. But we cannot release your son just yet. Believe me when I tell you it's for the best. This is the woman in the mask who's done nothing but lie to me. Családi dráma. Ezeket átugráljuk, azt nézni végig. Sam, out of curiosity, how's it doing at the moment? Before I answer that... Something wrong? When I hook up my BB, I see things. What kind of things? Like a face, someone I don't know, calling to me. There's this room, too, with other people talking, but I can't make out the words. Lead-through effect. Didn't I warn you about this? You're mistaking the BB's memories for your own. They're false flashbacks, nothing more. Let me explain. A BB is harvested from its steel mother at around 28 weeks and placed in a pod. To be clear, this is before it's even born. The procedure halts its development. But even at 28 weeks, its sensory systems have matured enough to process external stimuli. It is more than capable of encoding this information into memories, which can bleed into yours via your connection. So who's the man I saw? Someone from the medical team, maybe? Or a BB technician? Does it matter? The BB has been in circulation for a while now. It's been handled by a lot of people. How should I know which one made an impression? 'Cause you're the expert. No one's an expert, Sam. BBs were developed decades ago in secret. They're your quintessential black boxes. We may use them, but we don't truly understand them. Believe me, I've been trying to learn more, but almost all of the old records are gone. If I find anything out, I'll tell you, all right? Dead man's honor. Sam, check the delivery terminal and review the list of orders. Jó, nézem, na. While you're resting, I ran some network diagnostics. Beryllium monitoring and holographic systems are nominal. Unfortunately, our printer is offline. De jó vagy. I know. After all the trouble you went through to Akkor bring us those visszalétrálod. materials. This one's on us. We ordered a part a while back, but it never arrived. The printer needs it to communicate with the chiral network. Mules must have snatched it, caught that porter en route or something. If I'm right, they'll have taken it to their drop site, which is De jó, most smack dab mehetnek in the be middle abba a of their táborba, territory. igaz? Don't suppose you'd be up for stealing us our property back? Can't think of anyone more Az qualified than fegyvert. you. Vagy boxoljon létrával, vagy mire? Királykristályt is kéne szeretnem. Most azt nem. Faszom. Az előbb is előtt a postádat megcsinálni. Mama's added a watchtower schematic to your PCC. If you don't have it on you, consider fabricating one. You never know when you'll need to recon an area. Indulok, bazd meg. Order assigned. Begin your scan. Have a pleasant journey. Nézzük, hova kell menni. Oda-vissza. Onnan jöttem! Jó.
Várj, tudok menni motorral? Weapons restrictions lifted. Nem, bele van merülve és nincs generátor. Miért lenne? Szóval futunk. Följebb a fényerőt, már szerintem nagyon szar. Képernyő fényereje. 5-ösre húzzuk följebb már. Itt talán jobban lát. Sokkal jobb. Vissza kell menni a PV területbe, balzd meg. Hol megyek? Az R1-es jelölőre. Ahhoz már bekezdődik mesélni. Ilyen messze vagyunk, 565 méter. Jó. Megír lesz, ott megint nincs. Itt a határvonal. Nem maradok itt a hálózaton belül. Első összete marha! Nem tetszik ez a zene. Már megint. Megint azt szkenneltek. De most nincs nálam mit azt szkennel. Mondj már. Az meg hát milyen messzire kell itt menni? Oké, és ezt nem őrzi senki. De ott van egy köcsök. Mozog a mászó végpont. Mit csinálják? Nekem most velek egyet megérte, vagy rohanjak oda, azt fussak el, mint egy cigánygyerek, hogy most mi legyen? Mozog a létre is. Nem tudok semmivel se. Ó! Vagyunk fonalazni.
Ez már meg! Bazd meg, ez tele van, mi kell nekem minden? Ez fér bakancs, elvigyük. Elvisszük. Mit kell nekem elvinnem? Majd azt megnézem. Az orvosi műszert kell vinnem? Lófaszt. Ilyen fémet kell vinnem, azt hiszem. Gerti megköszönjük le. Gyere, hopp, gyere, pi. Ó, gyere, azt a kurva a Gerti. Gyere, Gerti, gyere ide, gyere. Na, mi van? Gyere, neked lengetem. Ami lengetem. Oké, jó. Hányan jöttök még? A kurva anyárat! Valamit elhagytam, mit hagytam már? A fémeket, bazd meg, azt kell. Legalábbis meg sem néztem, mit kell vinnem. Remélem azt. Király és nyomtató adapter. Hát itt ilyen nem volt. What? Akkor minek tippelem ezt a sok szart? Te látsz itt olyat? Hát akkor ez nem nyert. Akkor most... hogyan tovább? Nem értem. Itt kell valahol lennie a környéken, vagy most... Ó, bazdmeg, hogy ekkora területet kell átnéznem. Ne szopassatok már! Ez is össze, úgy van. Úgyhogy lesz itt valahol egy buzi. Nem, most van nálam rakomány, nem baj, legalább rám jönnek, hogy látom melyiknél van. Beállok egy ilyen szarhoz, szkenneljelnek le, aztán úgyis jönnek akkor majd a buszkalekok. Megütlek, hát szkennelj már le. Kijöttem a szélére, de nem így kéne lennie amúgy? Tehát most csak...
Én itt nem látok több genyót. Na, visszajövünk, hát itt van valahol a távolban, csak kitúzza a számet, és sem találtam észre. Én nem vettem észre. Ez alszik. Azok most inkább, azok most szerintem harcok. Ezen beire. What the fuck? Most akkor mi másszak oda át, az vissza, vagy... Az milyen faszom ez a ludens rajongó? Keressek meg egy olyan dolgot, ami... Mindig. Elég elrakom a kötelet. Majd az a kör, akkor visszavettem. Nézzünk körbe. Hol vannak még a szaladók? Ott az őrtorony, azt használatba vettük, hátra segít. Fel is kell nekem jutnom. Ugrik? Ugrik, gyere, ugrik! Ja, nem az a játék. Gyors Balaton, ja Balaton! Hogy az ilyen? Na, nekem izét keressünk. Na, ott nincsen semmi. Honnan jöttem? Ugye nem azt akarom mondani, hogy nem jól elnéztem. Most legyek idegen. Jó, nyugi. Nyugi! Akkor oda megyünk. Oda bazd meg! Végül is csak itt legalább kiírtott a ütegeteket, ez annyival is kevesebb van. De meg csodálkozom, hogy nincs ott valami nekünk át. Ha jó, nincs ott, bazd meg, nem is oda mentem. Azt érzek, hogy sárgával gondoltam, oda kell menni. Valószínűleg figyeltál, anyját. Ott van köldögzsinór. Ott van szivárvány, arra nem megyünk. Hopp, merre megyek én? .
Na jó, most kell a gyerekot. Hú, becsukod az ablakokat? Azt lehet, hogy nem hallott. Állj meg. Ki kell vennem a hajkot. Oké. Melyik lesz a buli? Nem a piros. Már a pirosban nem megyünk bele. Akkor hallgassuk csak. Fordegetünk tudjuk. Pukkorásztunk meg. Oh no. Na megint. Izéket nem tudom megkötőzni a izéket. És azt mondom. Valójában akarok inni. Na, azt mondom, az a baj, igen. Sőt, még azt hiszem még élt is lehet. Ott van, lehet húgyozni. Hát nem sikerült. Tudom az ablakot. Még itt még húgyozzuk. Sweet fucking relief. Akad elsőben a legjobb húgyod. Nem sír. Itt tudod te gomba. Kapd el pesődet, mert még a végén megerek itt a bőr rajta. No. Nekem most hova kell mennem? Az előbb, amikor erre jöttem, még nem volt semmi. Most mondok, PV-k vannak. A faszom ki van. Tudom az ablakot. Mert fázok. Megint hegyet kell már. Jó van akkor. Mi van akkor, hogyha én megkerülöm a rendszert és erre megyek? Ó, aha, nem, már faszom, mászik a faszom hegyet, majd innen bemegyek. Arra én azt tényleg jobb oldalra. Ahhoz is van egy pazatot a komolyan geti. Jó, push! Push, van meg, push! Szia! Ne beszélj, menjél!
Breathe easy, Sam. You're clear of BG Run. It warped the world beyond recognition. Humanity had to scramble like rats, fleeing a sinking ship. But there's nowhere else to go. There's no future living like this. If we're to survive, we need to find another way. A way to overcome the BTs. The death stranding. Oké, és innen most merre? Te velem mögötte be tudok itt osonni. Damn mess. Verifying ID. Clear. All weapons Én will volna, már én remain megcsináltam volna, hogy erre megyek. Welcome, Sam for the bridge. Jó, elbasztam. Van egy bakancsogunk, a félig el van, meg van egy új, de legalább tudunk majd cserélni. Van egy ösvény, jó. Weapons restrictions lifted. Call it a rule or a habit, but most mules almost always bring stolen shipments home with them. Find the post box, steal back the cargo. Simple as that. But be careful. Hát az itt van, bazd meg, akkor nem is kell már olyan nagyon messze mennem. Töröljük a jelölőket, aztán csak ezt jelölöm be. These guys are armed. If this goes sideways, be ready to fight. Készülj a harcra, és vele a kudarcra. Hát nyomkodtam az előbb a nézőt, nem tudtam semmit. Na, itt legalább van létre, valaki mondott erre. John Rico, kapsz is lájkot, öcsém. Tessék. Remember, Sam, before you approach the mule drop site, we recommend you use a watchtower to confirm the location of the post box containing our cargo. Itt a postalán, érdekes, ez valaki másik. Ebből van valamilyen elvetett kettő, azokat legalább berakom, ha már fővettem őket. Hidépítő. Mi a hidépítő? Nem ott szkenneltek le. Ott a postaláda. Mule drop sites are rarely deserted, so remaining undetected. Oda a kézbe, ott mehetünk. Keep a low profile and move slowly to minimize noise. Mi van, én harcolok. Előbb itt szétvertem a buzikat. Meg ne fordulj! Nincsen mozgótárgy? Nincs. Még nincs. Van egy mozgó bakancsia. Lesz egy mozgó része is. Keresem tud adapter, azt kell nekik. Mit van ott még itt? Ó, nem.
nem, nagyon elvesztünk úgy már. Hagyjuk a picsába jól így. Oké, most mehetünk vissza. Majd megókar, mozgó fém. Főzöm van, nem tudom. Kettőbe, itt vagyunk vissza. Azon fog itt menni, de törpök. Ez alszik a mozgófém, jó? Olyan lábizmunk lehet, bazd meg. Nem csirkelám. Hogy? Jó, ellássuk a fonalat, mert... Már nem lesz a szükség, azt föl tudjuk szedni? Még mindig nem. Héló, hát lefele nyomtam! A kamerát is be kell hozzáállítani. Ne futás. Mules. Damn addicts chasing a cargo high. Shame we gotta deal with their bullshit at all. Back in the day, AI did everything. Deliveries were handled by unmanned vehicles and drones. All we had to do was sit back and let them work. It was revolutionary, damn near singularity. No reason for it not to take off, but it didn't. People didn't like it when we took the human element out of the service industry. So, after some consideration, we put it back in. Made jobs no one really needed and gave them to folks who couldn't live without them. And from there, it snowballed. Now we got cults of cargo-chasing crazies who get off on hijacking shipments. Jackal's always on the lookout for the next porter. Make sure you're not him. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. Cargo verified. Thank you. Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Meghoztuk a szaradot. Time to get that chiral printer in working order. Sorry to push you through so much trouble, but trust me, it'll be worth it. Közbe gyorsan. Excellent. The unit doesn't have a scratch on it. Never doubted you'd come through for us. Kiirtottam érte egy másik tábort is szívesen. Sam, how are your shoes holding up? Not too well, I imagine. Nothing ruins your day like shoes falling apart while you're on the job. Carry on like that and it's only a matter of time before you injure yourself. I've arranged for boots to be added to your supplies. Jó. Bridges standard issue, so they ought to fit you fine. You should always carry an extra pair. Van nálam összérbakancs. But if you forget or run into trouble, you can fabricate another via a terminal at one of our many facilities. Okay. Good work, Sam. It seems your connection level is increasing. As your connection level increases, larger quantities of resources will be made available to you at our facilities. Az egyedi srác.
Már befolyásos is vagyok. Már most is azt mondják, sokan legenda vagyok. Tényleg. Congratulations, Sam. I understand you now have access to a chiral printer. An extraordinarily useful device that can only function because of the manner in which our network utilizes the beach, enabling us to transfer massive volumes of data instantaneously. Since under normal circumstances, such transfers will take hours, if not days, some have speculated that the chiral network might, in essence, be a time machine. That it is transmitting data into the past. Suffice it to say, we have yet to fully grasp the fundamental nature of the network and the beach which we have come to rely on. One might liken our relationship with it to that of primitive mans with fire. Is it useful? Quite. Is it dangerous? Undeniably so. Nevertheless, we have decided that the reward outweighs the risk. Furthermore, as the BTs are linked to the beach, it stands to reason that further study and experimentation could be of considerable benefit. The same can be said regarding you, of course. Rest assured, I will keep you apprised of what I learn. You have my word. Okay. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information. Na, most nem pofázik senki. Jó, akkor veszek fel. Mit kell vinnem? Mindenképpen kell ilyen szar gyűjtenem, jó? Akkor begyűjtjük. Jó. Nem akarok most csinálni egyen. Jó. Akkor de. That thing you're holding is a crystal collector. As the name suggests, it provides secure storage for any crystals you gather. Allow me to describe your quarry. Chiral crystals appear gold to the naked eye and are frequently found in formations resembling human handprints. Surrounding rocks and debris tend to float a few feet above the ground. And they are most commonly found in areas with high precipitation. Got all that? Rain, floating rocks, golden handprints. That's your trifecta. Look for these three things and you'll find the crystals. If you've been especially observant, then perhaps you already know where to look. Order assigned. Run, Bridges, run! Have a pleasant journey. Mire vagyunk? Ott lesznek ilyen szarok. Weapons restrictions lifted. Sam, chiral crystals are pretty small and can be difficult to spot with the naked eye. I'd advise you to use your ultradeck to point you in the right direction. If you want to survey a wider area, though, you might consider building a watchtower and relying on its sensors. Itt már van is. Kész is vagyok. Na most mi a feladat? Ja, ennyi volt, bazd meg, az nem. Nézd meg a rally bajnok. Volt itt még. Van 52 cigi. Beginning scan. Scanning bridges. Sam, chiral crystal deliveries are a little different from usual. The
process is pretty simple, though. Access the delivery terminal to drop off any chiral crystals you're carrying. Mindent bekúrjuk. Got some chiral crystals for us? Most These crystals only form in places with elevated chiralium levels, which makes me wonder if expanding the network had something to do with it. Not a bad haul. Plenty enough for research. We'll take good care of it. Excess chiral crystals can be deposited at any facility. They'll be added to the stores held on site. These local stores include materials that you can draw upon to fabricate equipment as needed. Képzett kézbesítő. Oh, before I forget. This is for you. Itt kapok. Oh. That's container repair spray for patching up cargo containers. Good for dealing with timefall degradation and all that. Useful stuff if you and your cargo have been through the ringer. We've added it to your supplies list, so it's readily available if and when you need it. Okay, jó. Jó. Elrendeztük automatikusan. BC. There is a correlation between elevated chiralium levels and increased crystal formation. This may well be the result of the network's expansion. You needn't worry though. Local chiral density is still within an acceptable range. If you find any more, be sure to collect it. You'll be well rewarded. If you come into more chiral crystals, you can submit them at one of our facilities. And you can deposit other resources too, along with any items you don't need. Everything has its value. What we don't use as is can be broken down into components for R&D and other applications. Jó, majd rá. Na nézzük, milyen rendelésem van. Mehetek az izéba, hidat kell építeni. Jó. Meg energia szélerőműbe kell vinni egy energiállátó egységet. Jó. Vigyük. We've added a bridge schematic to your PCC. The first step is laying the foundation, after which you'll have to supply additional materials to finish the job. Plenty of rivers and canyons could do with a good bridge, you know. Take a stroll across one you built yourself, and I guarantee you'll be glad you made the effort. Give it a try. Nem kell nekem itt sem. Jó. Ó, hogy itt tudok változtatni. Ó. Rendezel automatán. Indulok. A kurva elgodalomra rakodom, hogy máhátszom már. Azt a kurva, na az jó lesz cipelni. Megépítettük a hidat, akkor talán már mindjárt leszünk. Ide kell építeni ide a picsába, ide a közelbe, úgyhogy nem kell messzire menni. Aztán majd dőlögésben lejjebb részegen lesz. Okay, Sam. Make your way to the designated construction area for the bridge. The foundation should already be in place. With your help, we'll have the thing finished in no time. There should be a terminal nearby. Access it to submit additional materials.
Benjamin Hancock. Sam, looks like you found the site. There should be a terminal nearby. Access it to submit additional materials. Okay, no. Meg is van. Így kell ide építeni ezt. El is készül. Egyből könnyebbek leszünk. That bridge should make life easier for a lot of people. You can be sure that every traveler and porter who passes that way will put it to good use. Keep an eye out for other spots that could do with another well-placed bridge. Nem fogok magammal tipelni hidalkat, már ne is haragudjál meg. Na mehetünk fel ide a szélerőműhez, csak tőlem a jelölőket, már idegesítőek. Oké. Mehetünk. Innen indultunk, bazd meg, azért már szépen eljöttünk, hát onnan már 2 kilométerre vagyunk, nem olyan sok. Kapsz lájkot! Ott van egy kutyaszara. PV-k vannak. Ilyen dolgot ölvenni, azt mondják. Pedig én nekem főcsámpázni állna a szarra is. Már így tudunk kerülni, vagy nem, ma mindjárt kiderül. Nekem sziklás részen mászkálnom. Na ugye meg egy monstert, öcsim. Erre egyszerűbb lesz, viszont arra PV-k vannak. Fele megyek, igen. Na, még az a süt.
Stranding. Én messze van még azok a 438 méter. Mondjuk gondra van a félről, mint ez megyik, aztán nagyon fél lesz. Hol mondjuk, oda mondjuk. Haladtam 100 méter. Pedig azt hittem, ma megúszom. Na, itt megint a filmálni. Hol a... Jó. Az lemaradt. Pont arra van, amerre megyek. Államképességem. Még gondolom, várja nekem. Látvanom, az megint futok. Basz meg itt mennyi van. Mellé épült a temető mellé. Beginning scan. Scanning bridges. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. Cargo verified. Thank you. Megértem, buzik. Delivering cargo. Thank you. With this unit, we should be able to power the distro center via the chiral network. Other places too, if it works. Here's hoping the UCA can put our electricity to good use. Mind if I have a look? Incredible. How'd you get this here? You fly? Majdnem. All we need now is a connection to the chiral network. Go for it.
Add oda a pendrive-okat. Network bandwidth is a limited resource, and every structure you build consumes it. However, as you increase your connection level, the bandwidth available to you will increase as well. Azért ma haladunk, majdnem megvan a fele még nem, de a negyede már megvan. Végre tudunk a generátort csinálni. Tehát akkor lesz a motorunk is. About time we did our part. Thanks again. You know, I heard the rest of your team was wiped out. Makes what you're doing all the more incredible. You're a one-man expedition. I hope Amelie's doing as well as you. Wonder if she made it to Edgenaut City yet. It was her that put us in charge of the wind farm. I was with the group bringing up the rear while Amelie led the way. I've never met her in person, but it was an honor to travel with her all the same. When you see her, feel free to tell her I said so, huh? Sam, got a moment? I ran an experiment with your blood. It seems you were onto something. After dispersing an aerosolized sample of your blood in BT territory, we observed reduced activity. While this is hardly definitive as we have no other repatriates to whom we can turn for additional testing, it does suggest that the bodily fluids of repatriates are repellent to BTs. Mama had the idea of developing a weapon to test this theory. The prototype should be ready soon, and when it is, we'd like you to test it. Sam, this is the perfect opportunity. We've almost got the whole region on the chiral network. All that's left is Port Knot City. Return to Capital Knot City so you can pick up relief supplies for Port Knot. By the time you arrive, we can give you the completed prototype in person. One other thing. It's not very often porters get out to that wind farm. While you're there, you should pick up any outstanding orders. No sense coming all the way back here empty-handed if there's work to be done. Have a look at that delivery terminal. Jó, megnézem. Ezt mindig elpapázod. New order available. Please access delivery terminal for further information. Na nézzük. Congrats, Sam. You're cleared to take on open orders. While they're not as high priority as the ones specifically assigned to you, if you're already heading a certain way and you have room to spare, it couldn't hurt to do a little more, right? Just because they're not mission critical doesn't mean they're not important to someone. So why not do a good deed or two? Sam, double check the order summary. Jó van. Fémek, jó van, majd én neked majd pont visszamegyek oda, nem? Most kérlek vissza kell menni. Nem úgy volt, hogy el kell menni kikötői? Na mindegy. Hey, great work. That wind farm you've brought into the network is essential for our continued expansion. By way of reward, I've added a little something to your PCC. A generator option. Generators recharge the batteries of all nearby devices. That includes machines, bikes, and other battery-powered vehicles. Végre motor. Van hákatám köz. Indulok, igen. Olyan most hány kilóval kezdjük? Van egy pár plusz nálunk. 60 kiló. Ja, akkor talán már. Nézzük, mi van itt a közelben.
Online híd. Nincs itt motor. Bazag, itt meg nincs motor. Miért is lenne itt motor? Akkor mindegy. Memória chip az mi az? Hát jó van akkor. Azért még egy erőlet lebaszunk azért. Vissza oda, ahol mennünk kell. Igen, messze az ezeket, jó, menjünk vissza vele. 1100 méter, jó van. Valami még egy valami, az micsoda? Mi baj ott van? Én nekem oda kell visszamennem. Az anyádat megbaszod. És onnan még oda menjek vissza. Menjek 3 kilométer. Ezek nem normálisak, komolyan mondom. Na mindegy, ez a dolog, ez már csak a következő színben lesz, srácok, mert sose kurva hosszú lesz ez így. Úgyhogy mentünk egyet. Aztán srácok, akkor a következő streamben, ami jövő héten ugyanekkor lesz szerdán, akkor folytatjuk a Strandinget, holnap pedig várok mindenkit Days-ra. Azt hiszem az is este 6-kor kezd, ha jól emlékszek, vagy az később kezdünk azzal? Mindegy, jó lesz az este 6, ugyanígy este. Ugyanígy az este 6-os kezdés az jó lesz szerintem. Megnézzük mi ezeket a leveleket, mert itt azért van itt egy pár ilyen. Jó van, ezt most én ezeket el nem olvasom. Arratok itt, aztán van ám mindenki. Jó, gyorsabban nem megy el, hogy nem, dupla gomba jó gyors. Interjúk is vannak, hát én ezeket az interjúkat nem fogom meghallgatni. Van itt valami naplónk is. Ja, az írja, mit csináltam, mi történt velünk. Ilyen is van. Supply requests. Submit one if you're in need of anything in particular. Ó. Hát az már kicsit későn, az, hogy én amondó vagyok, hogy akkor szintén ugyanígy 6 órakor kezdünk. Hát akkor mindjárt. Jó, mindegy most. Na, akkor ugyanígy 6 órakor várok mindenkit. Addig is sziasztok!